Nagy szeretettel köszöntöm Jordán Tamás művészurat, igazgatórat itt a heti kettes új helyével című beszélgetés sorozatnak a mostani vendégeként, és óriási megtiszteltetés, hogy elfogadtad a meghívásomat. 100 000-szer láttalak színpadon, filmekben, olvastam rólad, és nagyon büszke vagyok arra, hogy egyáltalán ismerhetjük egymást. Nagy tisztelettel köszöntelek, és megkérdezem, hogy most merre vagy? Szombathely, Budapest, hol vagy most? Most Budapesten vagyok, a Fillér utcában, nem egy gyorsan, amíg nem hűl ki, addig én visszaudvarolok, mert nekem is megtiszteltetés, hogy meghívsz ebbe a műsorba. De most ezt őszintén mondom, miután zavarba jöttem meglehetősen azoktól a mondatoktól, amik a velem kapcsolatban elhangzottak, én most egy picit szeretném téged is zavarba hozni azzal, hogy megtiszteltetésnek tartom a meghívást. Szerintem hagyjuk abba a csúcson. Ez volt a heti kettes ezen a héten. Köszönöm szépen Jordán Tamásnak. Viszont azzal akartam kezdeni, miután nyilvánvaló, hogy az ember az alapinformációkat tudja rólad, hát elég sokat olvasok rólad, meg követhetjük. Én 46 éves vagyok, tehát az egész életemet végigkövettem, végigkövette, az én életem végigkövette a te pályádat, hiszen gyerekkorom óta ismerlek, mint a nemzet egyik nagyját. Most lecsekkoltam itt a Wikipédiában, és csak azért, hogy mindenki érzékelje a mostani vendégünknek a hátterét, Jászai Mari díj, érdemes művész, Kossuth díj, köztársasági érdemrend középkeresztje, Halhatatlanok társulatának örökös tagja, a köztársaság érdemrend középkeresztje Csillaggal, Prima díj, Jubileumi, Prima Primissima díj, Besenyei Ferenc díj, Zugló díszpolgára, Hazám díj, Radnóti Miklós antirasszista díj, azt én is megkaptam, ez az egyetlen az összes közül, Szombathely díszpolgára és a nemzet színésze, mégis ehhez képest nekem a legmegdöbbentőbb az volt, és ennek nagyon örülök, hogy ezt olvastam, hogy eredetileg földmérőnek végeztél a műegyetemen, és a geodézia az kifejezetten közel állt a szívedhez. Úgyhogy hagyd kezdjük ezzel, mert nekem ez annyira távol áll a te színészi pályától, meg a színház igazgatói pályától, hogy néha még azért bele szoktál gondolni, hogy mi lett volna, hogyha az egész életedet a geodézia és a földmérés teszi ki? Ha nem is naponta, de viszonylag sűrűn gondolok erre, különösen, hogy hát bezsebeltem egy csomó elismerést, tehát tulajdonképpen én ezen a pályán, amit szekundernek tekintheti egy külső szemlélő, de a pályán sok mindent elértem is. És sokszor gondolok arra, sokszor visszavonom, időnként eszembe jut, hogy mi lett volna, hogyha én mérnök maradok. A következő az biztosan bekövetkezett volna, amit most én jóvá tehetetlen hibának érzek, és te, mint jeles apuka, fogod értékelni, hogy én ott hagytam mindig a gyerekeket. Tehát most te biztos nem tudnád elképzelni, és ha komolyan belegondolsz, akkor felmentéssel fogsz tudni nekem adni, hogy én úgy lettem színész, hogy a mérnök pályát abbahagytam. De kezdjük az elején. Én színész akartam lenni, amikor még gyerek voltam, középiskolásként is. De nem vettek föl a színművészetére, amit én utólag mélységesen megértem, mert én magam is tanítottam a színművészeti, akkor még főiskolán, felvételiztettem, és tudom, hogy azt a nyápic elfogódott, semmi a színészi alkalmasságot nem mutató gyereket, aki ilyen voltam, én sem vettem volna föl annak idejét. Apám kívánságára jelentkeztem a műegyetemre, földmérőmérnök szakra, mert a matematika az édes testvérem volt, annyira szerettem. Hát oda simán fölvettek, és nagyon megszerettem ezen belül a geodézia szakot. De a színészetet akkor se hagytam abba, mert 1961, most amiről beszélünk, az történelem, akkor alakult az Universitas együttes, az egyetemi színpadon. Most a neveket mondok, amiket jó szerintem már nem is ismernek, nincsenek köztünk. De ez egy legendás egyetemi színpad volt, és talán most egy picikét kapcsolódhatok hozzád, és az EU-hoz, és a fiatalokhoz, mert most itt van a helyem, hogy szólják közben, hogyha eltértem nagyon. Ha örömmel hallgatok. Az egyetemi színpadon az Universitas együttes, amit a Rusz József vezetett, még ma is
megvan a Fodor Tamás, a Sólyom Kati a nevük is, mert de már nincs köztünk a Hedvé, a Halász Péter, Kristóf Tibi, szóval mindegy, egy nagyszerű csapat volt, és a szocialista országnak ez kirakat áruja volt. Tehát minket vittek kül, tehát a 60-as években kijutni Európába az elképzelhetetlenül nagy esemény. És mi fesztiválról fesztiválra mentünk, Nancyba, Bordóba, Pármába, tehát beutaztuk fél Európát, és most egy kicsit kapcsolódok főleg az Erasmus Plus-hoz, amit olvastam, hogy micsoda nagy élmény volt kijutni a vasfüggőj mögé. Ismétlem, hogy a 60-as években járunk, a Kádár korszak legizmosabb szakaszában, és akkor én nem tudva semmit a politikáról, az égvilágon semmit, megtapasztaltam azt, hogy mi a szabadság, de nem politikai értelemben, hanem találkoztunk a 68 előtti fiatal, európai fiatalságnak a mentalitásával, a szemléletével, a nyitottságával. Hát olyan boldog voltam attól, hogy felszabadult fiatalokat látunk, mert mi nem azok voltunk. Minden meg volt kötve, mindentől félni, tartani kellett. Tehát nekem volt szerencsém a 60-as években megismerni Európa szellemiségét, ami biztos sokat változott, a miénk is, de akartál. Ez a beszélgetés pont arról szól, hogy a hét izgalmas híreit szemlézzük közösen, és a kedves vendégem ezek szerint elolvasta azt az e-mailt, amit küldtünk neki tegnap este, hiszen az egyik ilyen eheti hír, pontosan az, amit most felvetettél, hogy a parlamentben megszavaztuk, hogy az Erasmus programnak, az Erasmus Plusnak dupláztuk a költségvetését, és bekerült ebbe a programba végre egy 6 éves küzdelmem, hogy megvalósul ez a bizonyos Free Interrail vagy Discovery EU program, aminek a lényege, hogy a 18 éves fiataloknak, minél többeknek, 10 000-eknek évente adjunk egy ingyenes 2-3 hetes vonatbérletet, amivel beutazhatják Európát. Hát gondolom, ti annak idén 61-ben valószínűleg nem vonattal mentetek erre a kör előadás sorozatra, viszont már én 75-ös szület is vagyok, de nekem sem volt meg ez a lehetőségem. Vonattal? Bocsánat, csak közben egy Denis kutya úgy döntött, hogy kutya gól a képbe. Denis, kell menjél sétálni most egyelőre. Egy labrador, és miután egész héten Brüsszelben voltam, tegnap éjszaka jöttem haza, ezért ilyenkor ragaszkodik a gazdihoz. Szóval ez az egyik hír, és szeretnélek is arra kérni, hogyha majd jössz-mész különböző fiatal társaságokba, akkor hirdesd ennek a programnak a célkitűzését, mert lehet pályázni rá. Ezért is vettük fel a hét hírei közé. Egy óriási lehetőség szerintem. Hát, hogyha ma fiatalok lennénk, akkor szerintem egyikünk sem gondolkodna azon, hogy 2-3 hétre nekiálljon egy hátizsákkal vonattal beutazz Európát, ugye? Igen, de mondok még egy óriási és lényeges különbséget. Mi nem tanultunk nyelveket. Annyira a szocializmusban, ebben a bezártságban, a vasfüggőn, ezen keleti oldalán nem volt ösztönzés arra, hogy bármilyen nyelvet elkezdjünk tanulni. És örömmel tapasztalom, hogy a fiatalok többsége az már birtokolja az angolt, vagy esetleg még más nyelvet is. És az, hogy kiutazhatnak, és tudnak kommunikálni, és barátkozni, borzasztó fontosnak tartom. Tehát én most ebben a műsorban nyilván úgy tűnik, hogy elkezdek téged most valahogy dicsérgetni, meg fényezni, de ezt komolyan mondom, az, hogy 18, 19, 20, 20-valahány éves fiatalok kimehessenek feltételezve nyelvtudással, kimehessenek Nyugat-Európába, vagy egyáltalán Európába, és ott, ha találkoznak feltehetőleg nyitott fiatalokkal, akkor olyan gyorsan alakul minden, a barátságok lehetnek, egzisztenciák teremtődhetnek. Tehát valóban kinyílik a világ, és kimenni ebből az országból, ahol sajnos jelenleg kevés az inger, kevés az ösztönző szellemi táplálék. Nagyon fontos, hogy kijussanak, és másfajta világra rábukkanjanak, ráismerjenek, és elcsodálkozzanak.
Tökéletes reklámja volt ennek a programnak. Egyébként a kultúrához kötődik ez a program, mert nem csak egyszerűen azt szeretnénk, hogy utazzanak és tengerparti bárokat látogassanak, azt meg lehet tenni magán alapon is, hanem az a cél, hogy a különböző országok kulturális örökségét, helyi kulturális rendezvényeket látogassanak meg. Akkor, amikor egy pályázatot ír ezzel kapcsolatban egy fiatal, akkor neki ezt kell leírnia, hogy ő valamilyen logika mentén szeretné bejárni Európát. Említetted a bezártságot, és hagyj vessek fel egy másik témát, ami ezen a héten számomra nagyon aktuális volt. Éppen tegnap még Brüsszelből tartottam egy sajtótájékoztatót, ahol a pandémia másfél évének egy szörnyű következményére hívtam fel a figyelmet. Tegnap este utoljára, mi este 11-kor beszéltünk telefonon, és nagy meglepetésemre azt mondtad, hogy megnéztél a tegnap esti tévében ezzel kapcsolatos bejelentésemet. A saját környezetedben hogy érzed? Azért egy nagyon szép és tartalmas tapasztalatokkal teli életet éltél. Biztos, hogy az emberekhez jobban értesz, mint bármelyikünk, hiszen köztük dolgozom, és nekik adsz elő. Mennyire érzed azt a társadalmi feszültséget, amiről én beszélek, hogy a pandémia elvonulhat, de itt marad velünk ennek a másfél évnek a hatással saját környezetedben, különösen például a saját színésztársaidnál, akik nem mehettek fel a színpadra, ami a hivatásuk, az életük. Mennyire van jelen ez a probléma? Keserves időszak volt. Annyiban kicsit különleges az én helyzetem és a történetem, mert én ez év január 31-ével megszűntem a színház igazgatóra. Addig tartottam mandátumon. Tehát én már nem tartok szoros kapcsolatot a színházon, tehát nem szenvedem meg azt. És a szenvedés szó az nem botlás, ez valóban szenvedés, amit ott most csinálják egy műsorterben, a bérletek átszervezésében, a maszkos próbákban, aggódás, hogy a nézők jönnek, nem jönnek. Szóval mindenkire hatással volt ez az időszak. Én magam Pesten voltam, amikor a pandémia járványza, és nem volt előadás, és nem volt klubban se, és még igazgató voltam, amikor én Pesten voltam. De hát én azért találkozom kollégákkal, meg beszélgettem meg ezeket, vannak Skype-ok, meg vannak telefonbeszélgetések. Szóval általános a kétségbeesés, az elkeseredés, és különösen azokat sújtotta ez az időszak, akik nem alkalmazottak voltak, hanem már korábban kényszerültek megbízásos szerződéssel egyéni vállalkozók lenni. És azoknak most, ha nincs előadás, semmit nem van. A szakma nagy része, tehát most nem csak a színházról, hanem általában az előadói művészekről beszélünk, ez a szakma nagy része. Hát igen, de a zenészek is, hát minden előadó művészeti ágban azok, akik nem rendelkeztek alkalmazotti munkaviszonnyal, azok nem kaptak pénzt. Borzasztó nehézségeket jelentett ez. Én még egy motoszkált egy gondolat bennem, aztán térjünk vissza erre a mentális segítségre, hogy már a külföldi utazásoknál azt tapasztaltam, és nyilván te jársz ki Brüsszelbe, meg Európába, máshova is, talán most is az van, hogy ezek a fiatalok, a 20 évesek nagyon nyitottak a világra. Tehát mi elmentünk színház, fiatal színházcsapat, és azt tapasztaltuk, hogy bárhol mentünk, azok a fiatalok, igaz, hogy ez a művészeti világában van, talán lazább, de mindenki egy nap alatt barát lett. Tehát azt mondták, hogy gyertek, így, te is iszol egy sört, kocincsunk, nem tudom. Borzasztó nyitottak voltak, és ezt a nyitottságot kevésbé lehet nála. Hát vannak persze kivételek, vannak zárt művész, műhelyek, ott ezt megtapasztalni, de általában nem. És akkor most visszatérve erre a közérzeti dologra, nagyon-nagyon sok megkeseredett, reményt vesztett művész van. Szóval úgy látják, hogy bizonyára kijönnek belőle, de ha arról beszélsz, hogy segítségre van szükségük, akik a mentális állapotokat rendbe hozzák, és ki kell képezni ilyen embereket, akik az eredeti foglalkozásuk szerint alkalmasak arra, hogy átképezzék őket, és mentális segítséget nyújtsanak. De gondolom, mondtad is, nem csak a fiatalokról van szó, hanem nagyon sok ember. Most merült fel bennem egy kérdés. Amikor én sport
vezető voltam, már társadalmi megbízatással, de a Szegedi PIK kézilabda csapatának voltam 10 évig a társadalmi elnöke, akkor én nagyon sokszor képviseltem azt az álláspontot, hogy egy profi kézilabda csapat mellé, de egy válogatott sportoló mellé is egy állandó lelki segítség, egy sportpszichológus, az mindig kell, hiszen a forma időzítésnek, a monoton edzések elviselésének, és sokszor a győzelem elviseléséhez kell, hogy valaki ott legyen társnak. A színházi szakmában, te mint akár a Nemzeti élén, vagy Szombathely színházának élén, volt olyan, hogy te azt mondtad, hogy ilyen lelki gyakorlatokat, akár szakembert hívsz, hogy egy csapatot összerakni, kicsit valakivel elbeszélgetni, vagy ez nem tipikus? Nem. Ez nem volt gyakorlat, ha belegondolok, akkor bizonyára minden ilyen zárt közösségnek szüksége van egy külső emberre. Hát természetesen kell az, hogy ez a külső ember bizalmat éljen el, hogy merjenek megnyílni előtte. De olyan valakire, amit én nem mondhatok el a színésztársamnak, akivel együtt öltözünk, vagy pont aki eljátszotta előre azt a szerepet, amit én szerettem volna eljátszani, egy kis feszültségek vannak. Én azt gondolom, hogy minden esetben egy jó külső ember, aki ért hozzá, az segíthet abban, hogy annak ki lehet dumálni a dolgokat, amiket nem mondok el a színházban, sok minden miatt, azt elmondom, mert bizalmam van. Tehát azt gondolom, szükség van ilyen emberre, de én bennem ez az igény nem merült fel, mert hát én kicsit beképzeltem az gondolatom, hogy én ugyanakkor nagyon jó pszichológus is vagyok, de ez egyáltalán nem biztos, csak azt éreztem, hogy és a társulat is, gondolom, azt érezte, hogy velem mindent meg lehet beszélni. Tehát én a koromnál fogva is a legtöbb fiatalnak megtanítottam, és sokszor tanítok és szeretek, én a fiataloknak a lelki atya is voltam. Nem tudom, hogy mennyire tűnt fel neked, de én nagyon szeretnék egy nem ciki kampányt elindítani, hogy minél többen az emberek által elismert szereplők, közszereplők, színészek, művészek, sportolók beszélnek arról, hogy nem ciki egy ilyen másfél év bezártság a szociális viszonyainak, kapcsolatainak bezárulása után szakemberhez fordulni, egyáltalán csak elkezdeni saját lelkünkkel foglalkozni, lehet, nem is kell hozzá szakember, csak egy kicsit utána gondolni, hogy a testi egészség mellett a lelki egészség is fontos. Lehet, hogy majd kereslek, hogy segíts ebben, mert azért a te neved sokak felé nyilván hitelesebb lesz, mint egy politikusnak a neve, úgyhogy majd ne csodálkozz, hogyha esetleg a nem ciki kampányhoz hívlak segítségül. De most a ciki szót te most kimondod, az írásodban is benne van, idézőjelben, és jó a szó, mert nem ciki segítséghez fordulni ilyen esetben. Én természetesen, amit én tehetek ezen a téren, azt szívesen megteszem, mert igaz, hogy nekem mint igazgató, mint rendező, mint színész, nagyon fontos a velem dolgoknak a jó mentális állapota. Tehát én hát nem tudom, van, amikor direkt elpróbálsz, nem is veszik észre, és elkezdünk hülyéskedni, mert érzem, hogy most nincs meg az az alkotói légkör valamitől. Ezt fel kell oldani. Tehát ha nem is mesterségbeli tudásom ez, de ahhoz kapcsolódik, hogy lehet minden helyzetben másképp kommunikálni. Hát ez nyilvánvaló. Hát egy rendező, egy közösségvezetője, de lehet ez egy pedagógus is, ami rokon szakma szerintem sok szempontból a mentál higiénével foglalkozó szakmáknak. Nyilván az lesz sikeres, meg az tud kiteljesedni igazán a szakmájában, akinek van érzéke, vagy akár saját magát ebben az ügyben egy kicsit tovább képzi. Én foglalkoztatok embereket, most is nagy stábban dolgozom, korábban, amikor államtitkár voltam, akkor hát több ezer ember dolgozott valamilyen módon azokban az intézményekben, amelyeket vezetnem kellett, és nagyon éreztem azt, hogy sokszor kell, hogy itt a vezető legyen az, aki valami fajta mentális segítséget nyújt. De hát nézzük a hét legizgalmasabb hírét, hogyha szabad kanyarodjak egy picikét a politika fele, bár azt gondolom, hogy te másokból
csatlakoztál Karácsony Gergely mozgalmához, mint én politikus vagyok, ízzig vérig, a politika az, ami kitölti a napjaimat. Éppen ezért vagyok arra kíváncsi, hogy te milyen érzésekkel csatlakoztál a 99 mozgalomhoz. Nem volt meglepő számomra, de egyébként ugye nevedet megtaláltam a 99 ember között, hiszen Jordán Tamás eléggé oda tette magát közéleti kérdésekben, nem pártok mellett, sosem láttam egyébként, hogy párt mellett bármilyen módon kiálltál volna, de azért az értékek, az ország sorsa kapcsán nem egyszer lehetett tőled olvasni nagyon tiszta mondatokat. Megkérdezhetem, hogy milyen reményekkel, milyen célból kapcsolódtál a múlt hét szombaton bejelentett új mozgalomhoz, amely nyilvánvalóan arról szól, hogy Karácsony Gergelye felfogásával, stílusával, politikai mondandójával közösen egy valamifajta új országot álmodjunk meg, és hozzunk létre saját magunknak. Szóval, hogy kerültél abba a csapatba? Igen. Első, amit ezzel kapcsolatban mondani, fontosnak tartom, az a prioritás, és tessék nekem, én mondom mindenkinek, hogy én nekem nagyon erős a szociális érzékenységem. Szóval én megszenvedem azt, hogyha emberek nehéz, nyomorult helyzetben vannak, és tudom, hogy mekkora igazságtalanság van, elképedek az összegektől, és amikor beszélgetek emberekkel, akik inkább a Fideszhez húznak, vagy a mai NER-hez, és amikor azt mondják, hogy az nincs, minek kell itt változtatni, azok is loptak. És természetesnek veszik, ha az információ eljut hozzájuk, természetesnek veszik, hogy ezek mindig lopnak. Ezek az a mindenkor hatalmon lévő. És hiába próbálok rávilágítani arra, hogy az arányok nem olyanok. Annak idején a szocialista kormány bukásának egyik oka a Tocsik ügy volt. Nem az egyetlen, de az a 780 millió, vagy mekkora volt. Szóval mikroszkóppal sem lehet ma észrevenni ezt az összeget. Annyira eltűnik az 1000 milliárdommal. Tehát én akkor azt gondoltam, hogy ez nagyon nagy hiba, hogy ez megtörtént, bár jogilag minden rendben volt. De most én nem értem, hogy miért nem lesz tele a Bidi, miért nem ömlik, vagy miért gondolják azt, hogy ez így rendben van, miközben a média az teljes mértékben a Fidesz hatalom kezében van. Tehát nincs információ. Egyszerűen sehol az országban nem tudnak néhány ember, persze, aki tudja nézni az ellenzéki médiumokat, ott azért tudnak a dolgokról, de nem tudják az emberek, fogalmuk sincs. Most, amit a Karácsony Gergő meghirdetett, most közbevetőleg az is szerepet játszik ebben, hogy én régóta ismerem, és vagyunk, mondhatom, barátságban a Karácsony Gergelyel, még mielőtt Zugló polgármestere lett volna, de már nekünk akkor jó volt a kapcsolatunk, és én mindig tiszteltem, amit ő csinál, és nagyon megfelelő embernek tartottam arra, hogy itt mindent rendbe tegyen. Amikor azt mondják, hogy ő tulajdonképpen gyenge, meg puhány, meg nem tudom mi, akkor én ezen mosolyogok, mert nem kell folyton dicsorogva harcolni, hanem meg kell érteni, és meg kell hallgatni egymást, és el kell jutni. És amilyen csapás, ütés álló a Karácsony Gergely Budapest főpolgármestere, és még a lehetetlenben is keresi a kompromisszum lehetőségét, az arra utal, hogy ő meg fogja találni a hangot az országgal. Mert a programjának az egyik fő alapgondolata az, hogy egyesíteni kell ezt a kettészakított országot, ami 2002. április óta valóban szétszakadt. Testvérek, barátok, családok szakítottak egymással a politika miatt. És hát nem beszélve arról, hogy hát már gyönyörű, most ide kiraktam magam, már gyönyörű, mert a motto is, ami Deák Ferenctől van, hogy nem az a boldog ország, hol legtöbb gazdag ember, hanem az, akkor a legkevesebb szegény ember vagyunk. Ez egy fontos alapgondolat, és tényleg az 1%
hatalmát megszüntetni és átadni a 99%-nak. Ez egy nagyon fontos gondolat. De hát, és még az is a mozgalom mellett szól, hogy az emberek egy része már nem akar semmilyen párthoz kötődni. Mondom, én csak felületes tájékozottság alapján. Az embereknek elegük van a politikából, elegük van ezekből a meccsekből. És azért ilyen sok a passzív, a közvéleménykutatás hallgatja őket, mert már nem érdekli őket, kivonultak. És nem akarnak pártokról valami. Ez a mozgalom meg úgy néz ki, remélem, hogy ez úgy is folytatódik, hogy ez pártok fölött van, vagy párton kívüli. Nem pártokhoz szól, hanem hiszen az alapítója, kezdő tagok között van, vízvezetékszerelő van, hajléktalan, ami a társadalom minden rétegéből. Nagyon fontosnak tartom azt, hogy ez is demonstrálja, hogy itt mindenkire szükség van, egy teljes összefogásra. És talán az a hangnem, ami ebben a nyitó levélben és benne van, ez a hangnem talán meg tudja szólítani azokat, akik eddig betegesen irtóztak minden politikai megnyilvánulásra. Én is furcsa helyzetben voltam, mert ugye mi Gergővel 14 éves korunk óta ismerjük egymást. Egy középiskolás barátság, évfolyamtársak voltunk Debrecenben, Tóth Árpád gimnáziumban. Egyébként majdnem az Adiba mentem, és szerettem volna színművészetire indulni, csak mondom neked a tisztelt tanár úr, hogy megúsztatok engem a színművészeti főiskolán, mert a család lebeszélt róla, azt mondták, hogy Isten ments. Sorra nyertem a szavaló versenyeket, irodalmi színpados voltam, az életemet kitöltötte a magyar irodalom és a színjátszás, aztán így lett belőle jogi egyetem. Na mindegy, ez egy záróéres megjegyzés volt. Szóval ott ismertem meg Gergőt, és kicsit gondolkodtam is, hogy mégiscsak én egy pártpolitikus vagyok, bár nagyon sokszor nem pártpolitikusként jelennek meg, nem pártos csatákban veszek részt, hanem önálló ügyeket képviselek, és az MSZP-EP képviselőjeként, de igyekszem azt mutatni, hogy az MSZP meg számomra sem egy párt ügye az Európai Uniós tagságunk és az Európai Unió jövője, de kicsit gondolkodtam, hogy szabad-e nekem a mozgalomhoz csatlakoznom, de aztán megnyugtatott Gergő, mert azt mondta, hogy ennek a mozgalomnak most végre nem az a célja, hogy politikusoktól is távol tartsa magát, mert sok olyan civil mozgalom indult, amelyik azt mondta, hogy politikus ne gyere a közelünkbe se. Na de hát a politikus az, aki ugyanúgy gondolkodik a társadalom jövőjéről, csak hivatásszerűen teszi. Hát nem feltétlenül kell kiutálni őket mindenhonnan, viszont az a névsor, ami ott összeállt, a tényleg balról jobbra, színésztől a kétkezi munkásig, ez egy nagyon meggyőző csapat. Meglepett téged az, hogy az elmúlt egy hétben milyen hihetetlen vehemenciával támadtak rá? Hát ahogy számolom, most már több mint 10 millió forintot költött el a Fidesz csak néhány nap alatt Karácsony Gergely gyalulására a közösségi médiában, reklámokra. Hihetetlen energiával szálltak bele. Ez azt jelenti, hogy félnek tőle. Te hogy érzed ezt rendezőként? Nem lepett meg, de mégis furcsa volt ez a vehemencia. Ez csak azt jelzi, hogy nagyon erős már a kampány a Fideszembe hangulat, és hát azt gondolom, hogy elkezdtek félni. És azért gondolom, azért ez az erőfeszítés, hogy ezt is megsemmisítsék meg csírájában, ez arról szól, hogy már nem engednek semmit se, amely egy picit is meg tudja nyugatni az ő hatalmukat. Dramaturgiához értő ember van, hogyha egy színpadi műben az elejétől kezdve harsogsz valamit, folyamatosan egyetlen időre koncentrálsz, ezt lehet mondjuk másfél órán keresztül, itt most arról beszélünk, hogy egy éven keresztül fönt tartani. Szerintem hibáznak, mert olyannyira unalmassá válik ez a karácsony gyalulás, hogy a kampányra, a kampány hajrára észre se fogják venni az emberek. Mint ahogy dramaturgiailag mondom, hogyha az elejétől kezdve egy dolgot súlykolsz, akkor a végén már unni fogom kint a nézőtéren ülve, nem? Ha most ez alkalommal a bennem lévő és munkáról rendezőt hallgatsz, akkor azt mondom, hogy
ha elvégzés, van egy nagy csetepati a színpadon, felek, akár többen is lehet, borzasztóan nem értenek egyet, még talán gyűlölik is egymást, vagy legalábbis nagyon nem szűrelik egymást, és megy egy hangos szóváltás, akkor, mint rendező, azt mondom, gyerekek, ez így nagyon unalmas. Ez nem érdekes, ez, de azt sem tudom már, hogy kinek. És azt mondom valamit, de most te most próbálj meg csendesen mondani valamit. És aztán megkérem, hogy ő, meg ő még figyeljen rád, aztán, és aztán a többiek elhallgatnak. Mert te csendesen, szeliden mondasz valamit, aminek azt az igazságot tartalmazza, amit te vélsz igaznak. Lehet, hogy nincs igazad. Akkor ez történt Karácsony Gergellyel, csendesen, igen, nyíltasról bejelentkezve mondott valamit a nagy csatazajban. Azt gondolom, hogy ez egy nagyon erős eszköz, és akkor ettől meg különösen lehet félni. Hogy merjen szedig lenni? Hogy merjen csöndes lenni? Mi a fedezete? Mitől ilyen bátor, hogy csöndes? Ú, de szép mondat. Művész úr, letelt az időnk, viszont egy témát szeretnék még felvetni, mert nagyon izgat. Ez nem az én eheti híreimhez tartozik, hanem azzal kapcsolatos, hogy ha jól látom, akkor te Ady Estre készülsz, vagy már készen is vagy, és ez egy olyan különleges Ady Est sorozat lesz, ahol nem Ady verseit, ahogy korábban a József Attila Estednél ezt tetted, hanem Ady újságírói, publicista írásait szemlézed. Ez számomra nagyon izgalmas, mert nem tudok elvonatkoztatni attól, hogy ennek tele lesz áthallása a mai politikai helyzetünkről, a magyarság tudatunkról, sok minden. Nem lehet, hogy ne legyen áthallása, hiszen Ady először újságíró volt. 1877-ben született, és 1909-ig, ő 32 éves koráig nem is, nem nagyon, kevés verset írt, egy kötete, ha megjelent, de főleg újságírással foglalkozott, a Nagy Verinda napló volt. És azt írja le ezekben a publikációkban, ami most van. Most tudom, hogy ez egy szerkesztett műsor, én most olyan vágyam van egyet elmondani, hogy ezt nem teszem, azt most neked mondom így el. Olyan, jó. De vannak benne versek is, olyan versek, amik az adott témához kapcsolódnak, amiről beszélünk. De minden írása nagyon aktuális, nem idevaló. Ezek közül egyet nagyon szívesen elmondok. Holnap ez a címe. Egy nemzetet lehet jól kormányozni, lehet rosszul kormányozni, de ez a nemzet ér valamit, akkor megölni nem lehet. Egy idült magyar vezérpolitikus, akinek kivételesen különben józan órái is vannak, egyszer elárulta magát. Kisütötte, és ki is merte mondani azt, ami benne van a legelárjásodottabb magyar agyverőben is. Nekünk nem muszáj kultúrnépnek lenni. Hivatkozott második József korszakára, amikor a vármegyék mágiára hányták a legszebb nyomtatványokat, mert azok Bécsből érkeztek. Gebedjen meg Európa! Nekünk semmi közünk az ő dolgainkhoz, törekvéseinkhez. Mi a magunk életét akarjuk élni. De ha ebben a saját életben valami harmonikus, valami lehető, valami ígérő, valami jó volna, ám ez ekként semmi más, mint az a bizonyos kultúra, iszony és az az úrhatnámság. Csodálatos, hogy még mindig lehetséges ez a szemfényvesztés, ez az íjazása megfordított óhátára. Hunok vagyunk, előretolt őrse a mongoloknak, tatároknak, turkoknak. Minden emberünk, aki eddig még Európa civilizációját, kultúráját szolgálta, úgy halt meg, mint egy kóborkutya. Liberális, anarchista, magyar vagyunk. Mondják, egy beteg civilizáció kiirtására kerültünk a Nodatájra, a Kárpátok alá. De akkor ne kényeskedjünk. Tessék törvényhozásért kimondani, hogy az intellektuális élet és foglalkozás
tiltva van Magyarországon. Akkor majd szétnézünk, kiből földműves, kiből hivatalnok, kiből katona, kiből kereskedő lesz. De ó, magyarok istene, hisz ez végeredményben ismét az irodalomhoz fog vezetni, mert ó népem, Árpád népe, az a legszörnyebb, legmagyarabb átok, hogy a kultúrát nem lehet kikerülni. Na, az ilyen. Hát erre nehéz megszólalni. Azt tudom csak mondani, hogy ott a helyem az a Diesten. Ezt tudjuk már, hogy hol nem, is. Nem, ez majd csak ősztől lesz majd. Ősztől. Ott fogok ülni. Ott fogok ülni. Ez nagyon-nagyon mai írás, nem? Nem szeretnék kóborkutyaként kivetett lenni egy olyan társadalomból, amelyben szerintem helyünk van mindannyiunknak. Alapítottam egy díjat, és néhány héttel ezelőtt Európa napon adtuk át elsőként Bródi Jánosnak, ami európai hazafi díj, nem véletlenül európai hazafi díj, és ott a Bródinak egy versét, sorát hoztam, amelynek a lényege, fő mondani valója, hogy magyarok közt európai. Hát, ezeket a kérdéseket össze kell kapcsolni. Remélem, hogy a kampány csatazajában azért lesz időnk azon is elgondolkodni, amit Adi írt. Nagyon nagy hálával köszönöm szépen ezt a néhány sort, és meg, hogy elfogadtad a meghívást. Kedves nézőink, osszák meg most azonnal, nyomjanak rá megosztó gombra, hiszen sokakhoz el kell jusson ez a beszélgetés. Egy megjegyzésem még van, jövök majd neked egy pólóval. Képzeld el, ma reggel jött velem szembe a közösségi médiában, hogy van egy fiatal magyar csapat, az a nevük, nyugodtan ez a reklám helye is lehet, nem ismerem még őket, Vátesz, ez a neve a kis Vátesz, mint a költő, látnom költő, ez a neve a kis cégüknek, és arra vettek bátorságot, hogy a nagy magyar költőknek egy-egy sorát írják pólókra, különböző használati tárgyakra, ruhára, és azt mondták, hogy ők ebből fognak divatot teremteni, és azt gondolom, hogy ahogy elindul az Adi sor, én bizony fogok egy személyre szabott Jordán Tamás elles pólót, MS elles pólót gyártatni, amin valami nagyon erőteljes Adi idézet szerepel, amivel tudsz azonosulni, és amit tőlem kapsz. Remélem, hogy a srácok befutnak, hogy Magyarországon sok-sok-sok tízezben leszünk olyanok, akik szívesen írunk egy pólóra, nem egy márkajelet, hanem egy Adi, vagy egy Radnóti, vagy egy József Attila, de akár egy Bródi sort is. Köszönöm szépen, hogy velem voltál, remélem nem mondtad nagyon ezt a beszélgetést, ez volt a heti kettes Újhelyivel. Remélem találkozunk minél hamarabb, és jó egészséget, művész úr! Hát én neked is viszont kívánom a legjobbokat, és hát sok nem, most ez a beszélgetés nem tudott mindenre kiterjedni, egy csomó dolog érdekelne, hogy például miért nincs nekünk a kamat nélküli kölcsön, és miért kell a kamatos kölcsön, de ez egy másik beszélgetés. Ezt majd jövő héten egy közgazdásszal átmutatom. Minden esetre, hát ha én valami hasznosat megértek ebből, egyébként szerintem teljesen egyszerű, bár a matematikához te értesz, úgyhogy gyorsan ki tudod számolni, hogy a 4%-os kamat vagy a 0,4%-os kamat az, amelyik jobban megéri a nemzetnek. Köszönöm, hogy itt voltál, heti kettes Újhelyivel. Jövő héten is találkozunk, és jó egészséget, művész úr, megyek egy színpad elé csodálatra nézni. Üdvözlök mindenkit, aki nézett. Téged. Köszönjük, viszlát!